Egy 2-2-es Honda Prelude és egy Honda Civic. Gondolom egy 6. Na, végre megérkezett. Dicsérjen még azt a fekete. Ja, akar azt a körüljártam, hogy nézegettem. Aha. Jézus. Biztos izgul. Kicsi, gyere hátrébb a Civic-kel. Nehogy már. Nézd a felső lámpát. Ja. Most na jó. Majd lesz olyan gyors rá, csak figyelj! Valaki így nyomja, hogy és utána engedik róla. Hát ez a Roland volt.